Általában azért, hogy ne gabajodjon bele hínárba, műanyag zacskókba vagy bármilyen hálóba, a hajócsavar propellerére a hajócsavar előtti lapátokhoz hasonló szerkezetet szerelnek. A videón látható, hogy a tárgyvágó eszköz könnyedén elvágja a kötelet. Sőt, ennek a készüléknek külön szakmai neve is van. Spurs háló és kötélvágó rendszer. Lássuk, hogyan működik a víz alatt. Ahogy a kötél közeledik a hajócsavarhoz, a penge elkapja és gyorsan elvágja. Hallottál már erről az eszközről, vagy tudtál róla, esetleg csak nem tudtál róla semmi? Ki volt elég okos ahhoz, hogy feltalálja? Tulajdonképpen a kis hajók esetében nem fontos a kötélvágó megléte vagy hiánya, mert könnyen karbantartható. Nagyobb hajóknál azonban más a helyzet. Ha a hajócsavar belegabajodik, akkor szakemberre van szükség, aki megvizsgálja, tehát a propellerre kötélvágó berendezés felszerelése